Az ilyen vastag ágak elvágására nagyon jók ezek a hatalmas, kétkezes ágvágóollók. Átmenetet képeznek a kézi metszőolló és a fűrész között. Nyilván nem terheljük meg annyira a kezünket, mint egy közönséges kéziollóval, és nem olyan időigényes a vágás velük, mint egy fűrésszel. Ez a királya a kétkezes ágvágóollóknak, 84 cm a teljes hosszúsága, még én sem dolgoztam tartósan ilyen hosszú ollóval, kovácsolt alumíniumból van a nyele, acélból van a feje, hatalmasan nyílik a pengéje, megmértem előtte, hogy 12 centi ez a terpesz, és 4,5 centi átmérőjű ágak vágására is ajánlják. Minden része cserélhető, az ütközéseket ez a két puffer tompítja, nagyon kellemes, meleg tapintású puha nyele van, de ennek nincs olyan nagy jelentősége, mint a kéziollóknál, hiszen ezt nyugodtan használhatom kesztyűben is. A hátránya ennek a hatalmas ollónak, hogy rendkívül nagy a súlya. Majdnem 2 kiló a súlya, tehát így előre kinyújtott állapotban nem hiszem, hogy tartósan tudnék vele metszeni. Viszont nagyon alkalmas a fejem fölött, mert akkor nem terhel a súlya, vagy például bogyósoknál, apró cserjék kivágásánál tudnék, egyáltalán nem kell lehajolnom hozzájuk. A következő darab, ez már csak 80 cm, ami még mindig rendkívül nagy darab, szintén nagyon kellemes fogású nyelekkel. A nagy különbség az előző ollóhoz képest, hogy csőből van a nyele, könnyű alumínium csőből, úgyhogy ennek 1 kg 15 deka a súlya, egy kézzel is könnyedén kitartom, és viszintesen is metszek vele. Érdekes a penge szerkezete, mert ez egy rávágós olló, ami azt jelenti, hogy csak egy vágó penge van, az viszont rendkívül keskeny, nagyon éles, könnyen fenhető, és hihetetlen erővel vág, és vele szemben egy kovácsolt alumínium ütköző. Az olló különlegessége, hogy áttételes, az azt jelenti, hogy körülbelül az erőnek az 1/3-át megtakaríthatom ennek az áttételnek a segítségével, de ez sajnos mindig párosul egy nagyon nagy hátránnyal. A nyitott ollóhoz, ilyenkor ez körülbelül 8 centire nyílik, és 4 cm vastag ágakhoz ajánlják, sajnos 110 fokra kinyílik az olló, ami azt jelenti, hogy lent és fönt kitűnően dolgozhatok, de már egy sűrű koronába nem tudnék benyúlni vele. Ez itt a harmadik kétkezes ágvágóolló, egy innovatív darab, ez látszik a színéből, ez a fekete nyél, ez karbonszál erősítésű műanyag, hihetetlenül erős és rendkívül könnyű. Ez ugyancsak egy 60 cm-es darab, de mindössze 70 deka a súlya, azaz 2 ujjal is ki tudom tartani akármilyen távolságra. Tehát azt mondanám, hogy ez egy finomabb testalkatú hölgynek is kiváló szerszám lehet. Egyébként léteznek még rövidebbek, tehát aki ki akarná váltani teljesen a kéziollót, az egy ilyen 40-50 centis darabbal megteheti ezt. Amúgy ez is pufferes, kellemes, meleg tapintású puha fogása van, 2 hatalmas penge, ezt 3,5 centis ágaknak az átvágására ajánlják. Ha valaki azon gondolkodik, hogy milyen kétkezes ágvágóollót vegyen magának, akkor el kell árulnom, hogy legalább 100 féle van, ezek csak a legalapvetőbb típusok. Hogyha valaki földközelben vagy magasan akar dolgozni és be akar nyúlni a fakoronájába, akkor vegye ezt a nehezet és klasszikus típust. Aki meg akar takarítani valami kis erőt, mondjuk a vágási erő 1/3-át az áttétel által, az vegye ezt a típust, és aki pehely súlyúra vágyik, az válassza ezt a kisebbet, könnyű alumínium csőnyéllel vagy karbonnyéllel, és ezzel kiválthatja szinte teljes mértékben a kéziollót is.